1963. augusztus 28-án egy baptista fekete prédikátor Washingtonban világgá kiáltotta álmait. Azt mondta, hogy van egy álma, hogy majd együtt, egy iskolában fehér és fekete, együtt egy asztal körül fehér és fekete. Amikor Martin Luther King elmondta, akkor mindenki csak mosolygott rajta, de aztán valahol ez mégis valósággá vált. A baptista szeretetszolgálat fenntartásában ma 30 oktatási intézmény működik országszerte, összesen 86 telephelyen. Válogatás következik közülük a teljesség igénye nélkül. Jöjjenek velünk baptista sulinézőbe. Isten hozta önöket Kisújszálláson. Az alföldi városban a 6 oktatási intézmény közül 4-et a baptista szeretetszolgálat tart fenn. Közel 1300 gyerekről gondoskodnak. Az általános iskola mellett diákotthont, szakiskolát és óvodát működtetnek. Talán 3 évvel ezelőtt, elnézést a nem pontos adatért, került be hozzánk egy látásfogyatékos kislány. Én úgy gondolom, hogy óriási érést biztosított a gyermekek körében és saját magának is, hogy bekerült a közösségbe. Érzékenyítve lettek a gyerekeink. Nem messze ettől az óvodától az Illési Sándor szakközépiskolában 8 szakmát oktatnak. A többi közt asztalosok, kőművesek, szakácsok és pincérek kapnak itt a munkaerőpiacon hasznosítható tudást. Biztonságosabb működési feltételek közé jutott az iskola, nincsenek kifizetetlen számlái, egy tervezhető működést hozott a szeretetszolgálat által történő fenntartás. És ez már az általános iskola, a kórus délutáni próbáján járunk. A gyerekek rendszeresen lépnek fel helyi rendezvényeken, többen közülük az iskolához tartozó diákotthon lakói. 1963-ban létesült diákotthonunk hétközi elhelyezést biztosít a halmozottan hátrányos helyzetű gyerekeknek, szinte megóva őket az átmeneti neveléstől. Már több mint 4 éve éreztük, hogy problémák lesznek. Több felekezettel próbálkoztunk, nagyon kedvesen álltak hozzánk mindegyik oldalról, viszont az, aki kitartott mellettünk és felvállalt bennünket, a szeretetszolgálat volt. És ezzel sikerült megtartani, sőt továbbfejleszteni azokat a különleges szolgáltatásokat, amelyeket az iskola kínált. Délutánonként ma is néptánc, grafikai és zenei képzések közül válogathatnak a gyerekek. Meg kell ismertetni, hogy milyen a világ, hogy a tanuláson kívül vannak olyan ténykedések, foglalatosságok, amiben nagyon jók. És amint látják, a művészet nem minden. A seregélyesi gyerekek sportolnak is, méghozzá nem is akárhogy. Vannak köztük válogatott sportolók, sőt, magyar bajnokok is. Válogatott kerettag vagyok, U13-ban és U15-ben. Persze, ha sport, akkor a tehetséggondozás baptista Fellegvára, Pécs. A Széchenyi István Sportiskola bajnokképzésben az ország egyik legeredményesebb intézménye. A sportiskolának elsősorban az a feladata, hogy az élsportolók garnitúrát kinevelje. Van egy Európa bajnoki címem, amelyet Olaszországban szereztem, illetve egy világbajnoki második helyezésem, Pozsonyban szereztem, és illetve van egy Európa kupa címem is. Ő pedig itt Szabó Dominika, aki tavaly 22 országos csúcsot emelt, pedig csak 1,5 éve váltott a táncról a súlyemelésre. Sportágválasztón kint voltam, mert abba hagytam a táncot, aztán jött a súlyemelés, mert oda mentem, kipróbáltam, és mondták, hogy ügyes vagyok, jó a tartásom, stb. Lejöttem edzeni, és azóta is itt vagyok. Egy olyan pályát ajánlok a gyerekeknek, hogyha bejönnek ide 8-tól 12-14 éves korukban, akkor ugye hát a baptista egyházzal együttműködve, vagy a sportiskolával együttműködve be tudjuk tenni őket egy rendszerbe, amivel egészen a gimnáziumi érettségig el tudjuk őket vinni. A
Körösi Csoma Sándor Gimnáziumban tervezzük a kínai-magyar két tannyelvű oktatás indítását. Magyar azt mondjuk, hogy nekem ez kínai, ugye azt jelenti, hogy a kínai nyelv az milyen nehéz. Tehát mint azt kifejezve, hogy a kínai nyelvet nem lehet megtanulni. Szeretném cáfolni ezt a közhiedelmet, hogy a kínai nyelvet meg lehet tanulni. A Konfuciusz Intézet tanári gárdája tanítja majd a Körösi Csoma Sándor Gimnázium jövendőbeli diákjainak a kínai nyelvet. Ez lesz a garancia arra, hogy 5 év alatt felsőfokú nyelvvizsgát tehessenek majd az érettségivel együtt. Aki megtanulja a kínai, ez azt jelenti, hogy 1,3 milliárd emberrel lehet találkozni. Ez nem mindegy. Magyarországon az Óbudai lesz az első két tannyelvű kínai-magyar gimnázium. Itt Velencén is két tannyelvű oktatásban vesznek részt a gyerekek. Már elsőtől kezdve intenzíven tanulnak angolul, a legjobbak 4. végére már a középfokú nyelvvizsga szintjén vannak. 2 anyanyelvi tanárunk van, akik a Baptista Szeretett Szolgálat önkénteseiként dolgoznak itt, Észak-Karolinából vannak itt, és nagyon jó az együttműködésünk. Mr. Reed, mi úgy szoktuk hívni, de igazából Reed Barnes. It's easy to teach, but they do not always understand. In the first grade, we start with very basic words. This is number 1. Ugye a mutogatás is nagyon sokat segített, hogy megértsük, hogy mit mond angolul. They learn quickly, and it's good. Row number 3, goodbye. A második Rákóczi Ferenc Általános Iskola és Alapfokú Művészetoktatási Intézmény Téglás egyetlen iskolája. 667 diákunk van, illetve 200 tanulónk részesül művészetoktatásban. Én például zongorázok és gitározok, meg énekelek, és ezt is az iskolán adta meg nekem. 7 európai országgal együttműködésben részt vesznek a Comenius nemzetközi testvériskolai programban is. Voltak már Spanyolországban és Görögországban is a téglási diákok. Jobban megismerkedtünk a gyerekekkel, meg voltunk templomba, megnéztük, hogy ott milyen a vallás. El akarjátok játszani? Igen! Ezek a gyerekek éppen a Bibliával ismerkednek. A téma a kenyér és a halszaporítás csodája. Itt egyelőre ez az egy biblia ismereti csoport működik heti 1 alkalommal. A Szentírás üzenetét egyébként Téglás mellett az összes többi oktatási intézményben is heti rendszerességgel ismerhetik meg a diákok. Senkire sem erőltetjük rá, hanem azt mondjuk, hogy majd el fogod dönteni, hogy emellett te, hogy a Bibliát megismered, akarsz-e bármelyik felekezetnek a tagjává válni. Ezt a vásárosnaményi éttermet étekháznak hívják, és a helyiek gyakran betérnek ide ebédelni. Gyakori vendégként megfordulok itt, és azért járok ide szívesen a munkatársaimmal együtt, mert nem csak tájjellegű ételeket kóstolhatunk meg, hanem különlegességeket is, illetve hát a fiatalok is végtelenül kedvesek. Az említett fiatalok mindannyian ide, a Lónyai Menyhért szakképzőiskolába járnak, amelynek területén a tanétterem is működik. A diák szakácsoknak és pincéreknek nagy sikerük van, napi 80-100 adag ételt is eladnak. A vendéglős képzésünk az, ami igazán meghatározó, erre hál' Istennek mindig van bőségesen jelentkező, és mindig fel tudjuk tölteni a létszámainkat. Az iskolában csaknem 900-an tanulnak, a szakácsok mellett szabókat, pincéreket és cukrászokat is képeznek. Utóbbiak termékei ebben a helyi cukrászdában támogatják a vásáros naményiek süteményfogyasztását. Nem csak az elitiskolákat mazsoláztuk ki, nem csak az elitiskolák felé indultunk el, hanem azokat is, akik mondhatni úgymond senkinek sem kellettek volna. Tiszavidra megyünk a vidi gyerekekért, a bejáró gyerekekért. A szülőknek az anyagi helyzetük sajnos olyan, hogy nem engedhetik meg maguknak, hogy mindig átszállítsák őket. Tiszaszalkán vagyunk, ahol óvodát és iskolát is fenntart a Baptista Szeretett Szolgálat.
A gyerekek jelentős része nagyon szegény. Sokuknak otthon nem is jut étel az asztalra. Van olyan gyerek, aki zsebébe rejt például uzsonnából megmaradt édességet, azt mondva, hogy ő nem szereti, és akkor, ha megkérdezzük, hogy miért teszed el, akkor azt mondja, hogy elviszem a testvéremnek. A Tiszaszalkai iskolába is főleg a környékbeli településekről járnak a gyerekek. 10-ből 9-en hátrányos helyzetűek. A 300 iskolás egyharmada pedig mély szegénységben él. Úgy gondoltam, hogy a kérő mindig jobbat szeretne, és mi nem leszünk egy kapós mennyasszony, de hál' Istennek ránk nézett a Jóisten, meg Szenci Sándor is, és úgy gondolták, hogy érdemes ezt az iskolát átvenni. Pontosan tudjuk, hogy egy ilyen iskolának mekkora jelentősége van egy adott településnek az életében. Hogy mi van akkor, hogyha ez is megszűnik, hogyha ez sincs már ott a településen, akkor gyakorlatilag, mint hogyha halálra ítéltünk volna egy települést. Tiszaszalkán maradt az iskola. Sőt, a korábbi helyzettel ellentétben a szeretett szolgálattal közösen már pályázatokon is indulni tudnak. Vannak olyan gyerekeink, akik a szószoros értelmében éheztek, és már most ezt azért múlt időben mondom, mert a szeretett szolgálat ebben is partner. Több mint iskola, ez a szlogenünk, és nyilván a baptista szeretett szolgálatnak vannak olyan szociális lehetőségei, amit az iskola fenntartással együtt tudunk kezelni. A baptista szeretett szolgálat biztosította lehetőségekkel ebben a pillanatban is 16.152 gyerek tud élni Magyarországon. 12 megyében összesen ennyien járnak a szeretett szolgálat által fenntartott 30 oktatási intézmény valamelyikébe. A több mint 1600 munkatárs bizonyítja számukra nap mint nap, hogy a baptista suli tényleg több, mint iskola.